És kilégzéssel engedd le a karjaidat, és figyeld meg a létrejött érzeteket, érzéseket a gerincedben. Állj csípő széles terpezben. Talpai legyenek párhuzamosak. Farokcsontot húzd be, nyisd meg a mellkasod, fejtetővel nyújtózz felfelé. Következő belégzésre hozd a karjaidat a füled mellé, és nyújtózd meg a fejtetőddel és az ujjaiddal, ujjhegyeiddel. Kilégzéssel lazíts. Következő belégzésre nyújtózz az ujjhegyeiddel. Kilégzéssel lazíts. Ismételd meg párszor. Érezd, ahogy a válladból, a könyöködön át, a csuklókon keresztül az ujjhegyekig nyújtózol. Kilégzéssel lazíts. Nyújtózz a fejtetőddel is, és figyeld meg, mi történik a gerincedben. Kilégzéssel engedd le a karjaidat, majd a következő belégzéssel hozd oldalsó középtartásba.